Sokan várták, rengetegen viszont hatalmasat csalódtak az első fantomképekben, én viszont annál nagyobbat csalódtam benne, pozitívan. Na, mi lehet ez? Bizony, a közel 50 éves Golf generáció legújabb tagja a 8-as Golf, de még mielőtt belemennénk a részletekbe, ne felejtsetek el feliratkozni, és bekapcsolni az értesítéseket, hogy nehogy lemaradjatok valami igazán izgalmasról. Az újdonság sziluettje változatlanul hozza a megszokott Golf formát, a C-oszlop is maradt ez a jellegzetes formájú, viszont, hogyha az elejét nézzük, akkor azért történt némi változtatás, ilyen például ez az alacsonyra húzott orr rész, ami egy kicsit a sirokkóra emlékeztet, de az igazi Volkswagen fanok pekére inkább egy korollára. Na mindegy. Megmaradt azonban a nagy embléma, a keskeny hűtőrács, amit már még keskenyebb lett, mint a 7-es Golfnál. A lámpák is hasonlítanak az előd modellére, de őszintén, mintha valahogy nem állna úgy össze a dolog. Nem tudom, talán mintha hiányozna a 7-es Golf vadsága az új Golfból, de én azt mondom, azért várjuk meg az R-Line-t, vagy a GTI-t, vagy az R-modellt, mert azért tuti, hogy az biztos nagyon jó lesz. A hátulja már inkább megmaradt olyan igazán golfos, itt vannak például a lámpák, amik azért emlékeztetnek az előd modellre, de szerintem még annál is jobban néznek ki, és hogy őszinte legyek, sötétben rohadt jó a LED fény bennük, nagyon-nagyon szép. A lökhárítók egészen ízlésesek, így a hátsó is, mint az első, bár a maga a kaszni megmaradt a 7-es Golfé, tehát abban nem történt nagy változtatás, igazából csak a burkoló elemekben. Annyit még észrevehetünk, hogy ebben ez egy nagyon belépő szintű alapfelszereltségű modell, ez a First Edition, még nem kapunk se króm kamu kipufogó végeket, inkább csak ezt a műanyagot az aljára, de így is egy tök ízléses, szép autó. De én változatlanul azt mondom, hogy valószínűleg a GTI, vagy az R, vagy akár már csak az R-Line is sokkal-sokkal durvábban fog kinézni, és mindenkinek tetszeni fog. Most viszont nézzük meg azt a részét az autónak, ahol a legtöbb változtatás történt, ugorjunk a beltérbe. Megmaradt a megszokott Volkswagen kormány, itt ezen a téren igazából érdemben változtatást nem találunk. Ami viszont érdekesebb dolog, azt a kijelzők terén kell keresni. A kormány mögött egyből kapunk egy teljesen digitális kokpitet, aminek rengetegféle módon állíthatjuk a kijelzőjét, és tök érdekes információkat jelenít meg, amellett, hogy egyébként tök jól néz ki. Kapunk egy hatalmas központi kijelzőt, ami meglehetősen szokatlan az eddigi golfokhoz képest, mert azért legyünk őszinték, a golftulajok nagyjából a 4-es Golf óta egy szinte változatlan utastérbe ülhetnek be, annyi különbséggel, hogy a kijelzők egyre nagyobbak lettek, a gombok pedig egyre inkább csak elfogytak, de itt egy teljesen átdolgozott műszerfalat látunk magunk előtt, ami szépen körülöleli a sofőrt. A központi rendszer kijelzője nagy felbontású, gyönyörű képet ad, és egyébként tök könnyen kezelhető, annyi, hogy én azért egy-két napot így adnék magamnak, mire megszokom, mert teljesen más, mint az eddigi rendszerei a Volkswagennek, viszont cserébe tényleg nagyon jól néz ki, még gesztusvezérlés is van benne, ami néha működik, néha nem, ezt azért szerintem a BMW-től egy kicsit tanulni kellett volna, de amúgy egy tök jó dolog, hogy ne kelljen mindig oda nyúlkálni. Ami esetleg nehézkes lehet, az az, hogy eltűntek a fűtéspanel és a klíma fizikai gombjai, és ezek is átkerültek ide a központi kijelzőre, amit vezetés közben egy kicsit talán nehézkes lehet elővadászni. Itt az elakadás jelző körül egyébként érintő gombokat találunk, és ha már ezeknél a gomboknál tartunk, akkor nézzük meg egy kicsit jobban itt a lámpakapcsoló gombjait, ugyanis több tíz év után a Volkswagen elhagyta a szokásos tekerős lámpakapcsolót, és ilyen zseniális, tök dizájnos kialakítású érintőgombokat találunk, és ha jobban megfigyeljük, akkor ide kerültek a párátlanító kapcsolói is. Konkrétan a First Edition felszereltségben egyébként nagyon sok olyan extrát kapunk, amiket érdemes és jó dolog használni, meg megkönnyíti a vezetést, ilyen például a sávtartó elektronika, vagy a távolságtartó tempomat is. A manuális váltókar előtt kapunk egy jó nagy pakkot, big pack, szóval egy tök jó kis tárolórek ezt a telefonunknak, ami még vezeték nélküli töltést is támogat, felette két darab USB-C portot találunk. Az új Golf egyébként meglehetősen tágas, talán még a 7-esnél is nagyobb helyérzetet kapunk ide bent, és hogy őszinte legyek, minden anyag olyan kellemes tapintású, a műszerfal is puha, illetve itt van ez a
jó kis, nem is tudom, alumínium hatású berakás itt a műszerfalon, ami tök prémium érzetet kelt, viszont azért vannak olcsó műanyagok is itt, például a kardánboxon, vagy az ajtókárbeton, ami kicsit azért ilyen olcsóság érzetet sugároz, de ez még mindig csak egy Volkswagen Golf és nem egy A3-as Audi. Most pedig megpróbálok beülni hátra és nyilatkozok egy kicsit arról is, hogy milyen hátul a helyi kínálat. Ide a 184 centis önmagam mögé beülve azért annyira kényelmesen nem érzem magam, de ez még mindig csak egy Golf. Viszont kapunk itt az utastársammal 2 darab pohártartót, meg egy kisebbet középre. Ezen kívül, amit érdemes megemlíteni, hogy ide a nagy ülészseb fölé tettek 2 kisebbet, ami alkalmas akár okostelefontartónak. Wow! 2020. Kapunk tök nagy ajtózsebeket, elég tágas itt a helykínálat pakolás terén, viszont azért, hogyha előttem is egy magasabb ember ül, és mondjuk én is az vagyok, akkor túlzottan nem kényelmes itt hátul. És kapunk még ide is külön klímaállító panelt, ami amúgy nem az alapfelszereltség része, sajnos, de a First Editionben ez is benne van, és tök jó, mert így egy teljes értékű 3 zónás klímarendszert kapunk az autóba. Az új Golf csomagtere 380 literes, ami pont elég arra, amire kell. Akinek viszont nem, az várja meg belőle a variantot, vagy nézegesse inkább az Octaviát. Egyébként le is lehet hajtani a hátsó üléseket innen előről, persze, ha megtalálom, így. És így. Ha nem lenne ennyire hátratolva az első, és na mindegy, lényeg az, hogy így egy sokkal nagyobb csomagteret kapunk, de azért szerintem költözni nem ezzel kell elindulni, mert akkor elég sokat kell majd fordulni. Na, most viszont ne húzzuk az időt, menjünk egy kört vele, aztán utána lassan vissza is kell vinni a tesztautót. Amivel inkább el is kezdeném ezt a kis vezetős dolgot, hogy elmondom, hogy ebben a tesztautónkban a Magyarországon ma belépő szintű Golfokhoz megvásárolható 1.5-ös TSI van benne, 6-os manuálváltóval, ami 130 lóerőt és 200 Nm tud leadni, ami amúgy egyébként teljesen elég, és nagyon fontos megemlíteni, hogy nagyon kevés motorféke van, főleg magasabb sebességnél, tehát ilyen 80 körül, mondjuk 6-odikba, ha elengedem, akkor csak így lebeg az autó, és ezzel ugye azt eredményezi, hogy elég alacsony a fogyasztása. Most városban már csak a tesztkörön 8, ami szerintem zseniális, és egyébként meg országúton 6-7 körüli fogyasztást tud produkálni egy ilyen 1.5 TSI, a 130 lovas, és ezt úgy, hogy nem hibrid, és még annyira sem dízel, tehát ezek szerintem teljesen lenyűgöző adatok. Városban tökéletes, a Golfot vezetni nagyon egyszerű és könnyű, de szerintem itt erre is megy ki a játék, mert az eddigi Golfok is ilyenek voltak, főleg ugye a belépő szintű modellek. Nagyon könnyű vezetni, a manuálváltó nagyon jó, egyszerűen vajpuha a kuplungja, tök könnyű pakolni a sebességeket, nem érzem azt, hogy 8 fogaskereket kéne áttolnom. Na most itt megvárjuk, hogy ő eljöjjön, és megnézzük, hogy milyen a fordulóköre a 8-as Golfnak. Azt a mindenit. Na jó. Na jó. Hát ez zseniális. Olyan kis helyen megfordul az autó, rég ültem már ilyen autóban, ami tényleg nagyon jó a szervója, tökre egy újas, és igazából a szembejövő sávba vissza tudtam kanyarodni úgy, hogy nem is mentünk át a mellette levőbe. Tényleg nagyon jó érzés vezetni. Nagyon jók a kijelzők, és amit egy kicsit csavallok, tényleg, hogy a klímát is innen kell vezérelni, illetve itt ilyen, ezek nem gombok, tehát hogy a hőmérsékletet sem gombokkal lehet állítani, hanem ilyen kis csúszkákon. Ami tök izgalmas, de lehet, hogy vezetés közben egy kicsit talán zavaró, hogy nincsenek fizikai gombok, de lényegtelen amúgy. Nagyon szép a kijelzője, brutál jó a felbontás, és nagyon szépen megindul amúgy a 130 lóerővel, kicsi turbós motor, elég erős ahhoz és jól megindul ahhoz, hogy azért el lehessen vele menni hosszabb útra is, az autó elég tágas és nagy ahhoz, hogy egy család elinduljon vele nyaralni, mondjuk
kisebb gyerekkel, mert azért 4 felnőttel egy kicsit talán már kellemetlen a csomagtér miatt is, meg a hátsó hely miatt is. Pakolhatóság szempontjából is tök jó, az ajtózsebek nagyok, itt is a telefontartó rekesz, van teljes értékű pohártartó, elől is, hátul is, összesen 4 darab. 4 darab USB-C port, ahol lehet tölteni a telefont, de hát ugye USB-C kell, most ehhez akkor kell venni USB-C, USB-C kábelt. Na mindegy, de ez már ugye 2020. És akkor elmondanám, hogy egyébként milyen motorokkal lesz még rendelhető. Jaj, és már közben is szólt a sávtartó, de közben rájöttem, hogy hogy kell kikapcsolni, hiszen itt az egyik érintő gombok, az egyik érintő gomba sok közül, az egy ilyen assist gomb, ahol egyből tudjuk kezelni a vezetés támogató rendszereket, és hála Isten ki is tudjuk kapcsolni például városban a sávtartót, amit nem is engednék se, hogy be legyen kapcsolva. A motorjárását szinte nem is lehet hallani, annyira csendes. Szóval, ahol az előbb tartottam, elmondanám, hogy milyen motorok vannak még, amikkel majd később meg lehet venni itthon is ezt az autót, mert ugye most még jelen pillanatban csak ez az 1.5 TSI van. Lesz még 2 darab 1000-es TSI, lesz egy 1000-es ETSI, illetve lesz ebből az 1.5-ből is ETSI, ugye a fél hibrid hajtású, és lesz még egy 150 lovas, ami nagyon kis összeggel került csak drágábba. Szóval jó ez a 130 lovas, de 20 lóerőért igazából 100 ezeret kell pluszba fizetni. Én simán rámennék arra. Fú, nagyon jó puha a váltó, ilyen nagyon kellemes vele váltogat. Tényleg egy igazi városi autóról van szó. Azt mondja nekem, látta, hogy vannak előttem, azt mondja nekem, lábat le a gázpedálról. Na, ilyet még nem láttam. Szeret azért beleokoskodni a vezetésbe, de jó, hát ő biztos jobban tudja. Na mindegy, sztori tovább, lesz még belőle ugye 2000 TSI is, ami majd 245 lóval lesz a GTI-ben, és valahol nagyjából 300 környékén az R-Golfokban, de valószínűleg több mint 300. És hogy egy kicsit beszéljek a dízelekről is, ami a mostani 2000, tehát aminek a mostani 2000 CRTD-ig tényleg csak az elődjei, mert ezek már jóval átgondoltabb, teljesen új fejlesztésű motorok, amik jóval alacsonyabb károsanyag kibocsátással jönnek majd piacra. Lesz belőlük 115 lovas és 150 lovas 2000 CRTD-i, valamint a GTD-ben a legerősebb 200 lovas, ami 16 lóerővel erősebb a 7-es Golf GTD-nél. És körülbelül fele annyi az emissziója. Szóval izgalmas lesz, én lehet rámennék a dízelre is, de azért még mindig azt mondom, hogy a GTI a 245 lóval, vagy az R majd, ami jön, de ugye arról még nagyon csak tényleg a legelső fantomképeket. Na, és most szépen kiforog egyébként ilyen 5000 környékéig. Tök jó. Teljesen jó. Kimondottan kényelmes a futómű. Az ülések puhák, kellemesek, inkább ilyen városi kátyús utakra, mert oldaltartása nem igazán van, de tényleg kényelmes bennük ülni. Lehet, hogy hosszú távon egy kicsit hátfájdítós, nem tudom, de ez még mindig csak egy First Edition Golf, szóval nem is baj, hogyha nem ájul el tőle az ember, mert lesz ebből még sokkal jobb. Megint azt mondja, hogy lábat le a gázpedálról, ez hihetetlen. Meg kell szokni, sok mindent meg kell rajta szokni, itt a menürendszer kezelését is, de egyébként tök gyors, tehát azt nem lehet mondani, hogy akadozik, vagy lassú a szoftver, mert tök gyors. Bent van egy csomó extra, amit egyébként egy szinte alapfelszereltségű autóban megkapunk. Szóval én igazából jó pontokat tudok sorolni a Golfnak. Nagyon tetszik az új beltér, nagyon tetszik az új műszerfal, végre egy szép felbontású Volkswagen kijelzőt kapunk, mert azért még itt a 8-as Passatnál, a facelift előtti 8-as Passatnál én túlzottan nem voltam megelégedve vele, és most átmentünk a vasúti sineken is, amit nagyon ügyesen kimozog, de lehet állítani egyszerűen a mód gombbal, átrakjuk sportba,
és minden átváltozott pirosra. Wow! Igazi fenevad lett. Érződik, hogy bekeményítette a futóművet, a kormányzás is. Sokkal nehezebb, de direktebb lett. Nagyon jó. És ez mind benne van az 1.5 TSI-ben, szóval aki már most nem bírja ki és meg szeretné venni a 8-as Golfot, ez az 1.5 TSI egy tök jó választás. A kinézetével meg kell barátkozni, de ahogy lesz belőle 5-600 darab eladott példány, már sokkal emberközelibb lesz. Egyébként a kulcsról nem is beszéltem, ami nekem tökre tetszik, mert nagyon modern. Jó volt a régi, megszokott, de újítás. Ráfért szerintem a Golfra, hogy már tényleg egy ilyen igazi, mély frissítést kapjon. Az összetett véleményem az autóról az, hogy engem megvett. Lehet bunyolódni a kinézetén, de úgyis meg fogjuk szokni. Szerintem ez az autó minden szempontból kitűnő, továbbra is népautó marad a nevéhez hűen, ebből fogunk látni szerintem a legtöbbet az utcákon. Én még annyit hozzátennék a véleményemhez, hogy azért az egy dolog, hogy ő engem megvet, de én megvárnám a GTI-t vagy az R-t, és én inkább azt venném meg. Ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, és kommentben írjátok meg a saját véleményeteket az új Golfról. A tesztautóért pedig hálás köszönet az Autocity ZRT-nek.